Lelkész úr, mit vett át? Salgótarjában elhelyezett holokausztra emlékező és az ottani áldozatok előtt tisztelgő tábla összetört darabjai. június hónapban, talán 11-én délelőtt helyeztük el itt Salgótarjában az emlékezés, emlékeztetés tábláját. Minden olyan állomáson, ahonnan vagonok indultak a megsemmisítés felé a holokauszt idején, zsidó testvéreinkre emlékeztető táblát helyeztünk el, közel 40 ilyen táblát, és így jutottunk el 2004-ben Salgótarjánban is. Mindenképpen szeretnénk visszahelyezni, sajnos nem az első eset, hogy az elhelyezett táblákból az enyészetre indult el, vagy az enyészet felé indult el a tábla, és minden helyen fotoltuk ezeket a táblákat. Azt gondolom, hogy erre a borzalomra mindig is emlékezni kell, hogy megismétlődhessen még egyszer, és azt gondolom, hogy a jelenkorunkban, vagy a mostani körülmények között pedig egyre inkább aktuális, hogy ez visszakerüljön a méltó helyére. Mindenható és örökkévaló Isten, nem tisztünk, hogy téged mentegessünk, hol voltál a szörnyűségek idején, de felnőtt gyermekeidként magunktól kérdezzük, hogy hogyan lehettünk egymásnak irgalmatlan testvérei, hiszen te azt akartad, hogy aki erősebb hordozza a gyöngébbek terhét, aki bátrabb védje a rettegőket, aki tehetősebb szolgáljon
a szegényebbeknek, és mi elbuktunk ebben a megbízatásban, és szégyent hoztunk rá. Bocsáss meg a mi bűneinket, kérünk, emlékezzél meg azokról, akik ott maradtak, hiszen mindenki él neked, ne bűneink szerint tekints ránk, hogy bűnbánatot nekünk, és áld meg az itt maradottakat, miközben megáldod az elveszítetteknek az emlékét, őket, magukat megtartod valamilyen módon a te értékes emlékezetedben és a mi tudatunkban is. Urunk, Istenünk, ahogy a szent imádság mondja, Jehés Lomó Rabó, Min Somájó, Ve Háim Olénu, Ve Alkol Iszroél, Ve Im Ruhomén, Hajsze Sólaim Bim Rajmov, Hója, Hajsze Sólaim Olénu, Ve Alkol Iszroél, Ve Im Ruhomén, legyen nagy békesség és élet számunkra és egész Izrael számára, és mondjuk együtt úgy legyen, ámen, aki békét szerez a magasságban, ő teremtsen békét számunkra és egész Izrael számára, és mondjuk együtt úgy legyen, ámen. Vóreho, Adonai, ő ismereho, áldjon meg tégedet az Úr és őrizzen meg, világosítsa meg az Úr az ő orcáját te rajtad és könyörüljön rajtad, fordítsa az Úr az ő orcáját, tereád, és adjon békességet.